Köszöntöm a Híradó Plusz nézőit. Idén sok fiatal van jelen a Vajdasági Szabad Egyetemen, melynek fókuszában többek között vállalkozások, vállalkozás indítás és gazdasági témák vannak. A mai panelbeszélgetés vendége volt Magyar Levente, magyar külgazdasági és külügyminiszter helyettes, üdvözlöm műsorunkban. A jelenlegi gazdaság és politikai helyzetben milyen lehetőségeik vannak a fiataloknak a vállalkozásra, és hogyan segíti őket a magyar kormány? Először is köszönöm szépen a lehetőséget, hogy fogadnak önök itt engem Vajdaságban, mindig nagy szeretettel és megtiszteltetésként véve a meghívást érkezem önökhöz. Sok lehetőségem volt az utóbbi években Vajdaságban tartózkodni, megismerni az itteni viszonyokat, az itt élőket, a szokásokat, az életszínvonalat, a gondokat, örömöket, és mindvégig ezen időszak alatt igyekeztünk a vajdasági magyar élet körülményeinek a javítását célzó programjainkat ehhez a valósághoz igazítani, azokhoz az igényekhez, amik megfogalmazódnak itt Vajdaságban. Én azt gondolom, főleg a mai beszélgetés alapján, amit fiatalokkal folytattunk, hogy szép eredmények állnak mögöttünk, és nem csak a számok tekintetében, mert azokat lehet napestig sorolni, hogy 143 milliárd forintnyi beruházás valósult meg a gazdaságfejlesztés keretében az utóbbi néhány évben, hanem elsősorban a tekintetben, hogy egyöntetű volt a fiatalok között ez a vélemény, hogy egyre nagyobb arányban maradnak itthon Vajdaságban azok, akik középiskolát, egyetemet elvégezve a jövőn gondolkodnak. És ez nekem mindennél fontosabb visszaigazolás annak, hogy jó úton haladunk. Ez az út, ez nem csak persze gazdaságfejlesztési lábbal bír, hanem fontos része az oktatáspolitika, fontos része az ösztöndíjpolitika, fontos része a kultúraápolás, a hagyományok őrzésére irányuló finanszírozási mechanizmusok, fontos része az épített örökség megőrzése, tehát egy szerteágazó programot bonyolítunk a Vajdasági Magyar Szövetséggel összefogva, és ennek összesített eredményét látom én abban visszaigazolva, hogy a fiatalok azt mondják, hogy jobb itt élni, mint korábban, és még szebb jövőt látnak maguknak itt, mint korábban. Ez mindennél fontosabb. Hogyan látja, milyen területeken érdemes ma vállalkozni? Igen, bocsánat, erre nem válaszoltam, tehát konkrétan, hogy milyen területek. Én azt gondolom, hogy a mezőgazdaság továbbra is a fő kitörési pontja a Vajdaságnak, a legnagyobb tartaléka, hiszen Európa legjobb termőföldje itt található. Fantasztikus mezőgazdasági hagyományok vannak az elmúlt évtizedek, évszázadok révén ránk hagyományozva. Egy világszínvonalú tudás is meghonosodott itt az utóbbi évtizedekben. Tehát én azt gondolom, hogy minden adott ahhoz, hogy a Vajdaság növelni tudja a mezőgazdasági kibocsátását, és ezt célozta az a programunk, ami kifejezetten a családi gazdaságok erősítését volt hivatott megvalósítani. Amellett természetesen, hogy nem csak a kicsiket, hanem a nagy üzemeket is támogattuk annak érdekében, hogy a kicsiknek legyen hova beszállítani. Tehát ez a struktúra azt gondolom, hogy szintén az előbbi gondolatmenet mentén bevált, jól működik, tovább erősítendő. Tehát, hogyha én ma azzal a kérdéssel szembesülnék, hogy miből kívánok megélni Vajdaságban, mint vállalkozó, és pályám elején vagyok, akkor én valószínűleg a mezőgazdaság felé orientálódnék. A világ és Európa gazdasága is megsínyli az orosz-ukrán konfliktust. Hogyan látja, valóban akkor abba és valóban energia és élelmiszer válságra számíthatunk? Hát a baj az óriási, nyilvánvalóan geopolitikai értelemben, és ennek a konkrét lecsapódásai tekintetében is. És ez a baj már a nyakunkon van, tőlünk keletre egy véres háború dúl, tőlünk nyugatra pedig egy önsorsrontó gazdaságpolitika valósul meg jelenleg az Európai Unióban a háború következményeként, úgyhogy nagyon viharos vizeken kell Magyarországnak és Szerbiának is hát áteveznie a túlpartra, amit soha nem téveztünk szem előtt, bárhogy is dobálnak a hullámok, és továbbra is mindent megteszünk azért, hogy a magyar családokat megvédjük a háború akár áttételes következményeitől is, és természetesen minél nagyobb mértékben ezt a fajta védelmet a határon túli magyaroknak is meg tudjuk adni, de ennek a legfontosabb feltétele az, hogy jó viszonyt ápoljunk azzal az országgal, amelynek területén az adott közösség él, és Magyarország és Szerbia vonatkozásában ez a jó viszony ez maximálisan adott, úgyhogy a két ország
összefogása, összekapaszkodása ebben a turbulens időszakban továbbra is adott lesz, legalábbis én nem látom ezt veszélyeztetve, és ha adott lesz, akkor sokkal nagyobb eséllyel fogjuk ébbőrrel megúszni az előttünk álló nehéz időszakot, mint hogyha külön-külön utakon próbálnánk megoldani. Hogyan hat ez a helyzet a gazdaságfejlesztési programra? Fent tud-e maradni, tud-e fejlődni? A gazdaságfejlesztési program most is zajlik, mert rengeteg forrás van a rendszerben, éppen felhasználás alatt, tehát épülnek üzemek, fejlődnek és fejlesztenek a vállalkozások, tehát nem állt meg a gazdaságfejlesztési program, ezt szeretném hangsúlyozni. A legutóbbi nagy forrás kihelyezés az néhány héttel ezelőtt történt, tehát nem álltunk meg. Az biztos, hogy a gazdaság által most azok a kihívások, amelyekkel a gazdaság szembesül, nem csak Magyarországon, hanem szerte Európában, azok szűkíteni fogják azt a pénzügyi mozgásteret, amelyből eddig finanszíroztuk a programot. Nagyon remélem, hogy csak átmenetileg és rövid időre. Célunk az az, hogy minél hamarabb visszakerüljünk arra a növekedési pályára, ami most a háború miatt csorbul, és hogyha visszakerülünk, akkor lesznek újabb források a program folytatására, és nem csak folytatására, hanem bővítésére is, hiszen még egyszer a jelenlévő fiatalok visszaigazolták, hogy a program jelentős mértékben hozzájárult ahhoz, hogy ők perspektívát lássanak a szülőföldön maradásban.